Sziasztok! Ebben a videóban beszeretnék mutatni nektek egy golfkocsit. Nem azt, hanem ezt. Ez itt egy harmadik generációs Volkswagen Golf GTI. Megpróbálunk nektek egy ütős tesztet összehozni. Vágjunk is bele! Ha azt mondom autó, nektek milyen márka vagy típus ugrik be elsőre? Szerintem sokaknak a Volkswagen Golf, hiszen az első generációt már majdnem 50 éve kezdték el gyártani, egészen pontosan 1974-ben. 1983-ban váltotta a 2-es Golf, 91-től pedig a videónk főhősét gyártották. A klasszik 3 és 5 ajtóst 91-től 99-ig, a kombit, azaz a variantot 93-tól 99-ig, a kabriót pedig 93-től 2002-ig. Ezeket a változatokat szinkróhajtással felszerelve is kérhettük, amely az összkerékhajtásnak volt a fedőneve. Ma, 2022-ben pedig a 8. generációt lehet megvásárolni a szalonok polcairól. A 8-as Golf valószínűleg az utolsó Golf, a Volkswagen az elektromosság felé nyitva az ID.3-ban képzeli el a jövőjét. Megalkotója J. Mace volt, aki kezdetben a Volkswagen, illetve a BMW formatervezője volt. Nevéhez köthető a 3-as Golfon túl a Volkswagen Polo, a B3-as 80-as és a C4-es 100-as Audi, BMW közül az 5-ös széria E34-ese és 8-as széria, illetve az Audi A20 koncepció autóformaterve is. 1997-től a Ford tervezési alelnökeként dolgozott, így számos sorozatgyártású modell formatervével benne van a keze. Csak hogy párat említsek: Aston Martin DB9, Ford GT, Ford Mustang, F150, a 2011-es Fiesta, illetve a 2012-es Focus, amelyről egyébként már csináltunk videót, ide jobb felülre kattintva megnézheted. Láthatjuk, hogy a sportos modellek, illetve az egyszerűbb modellek tervezésében egyaránt kivette a részét. Manapság pedig mosógépeket dizájnol a Whirlpoolnál. Maradjunk annyiban, hogy szereti a kihívásokat. Az előző két generációhoz hasonlóan a harmadik generációt is Bosznia-Hercegovinában tervezték volna gyártani. Viszont 1991. június 26-án kitört a délszláv háború, így a termelést kénytelenek voltak áthelyezni. Bár egyetlen Mk3-as Golf legördült a futószalagról, sorsa a mai napig ismeretlen. A világon összesen 5 helyen gyártották a típust: Németországban, Belgiumban, Szlovákiában, Dél-Afrikában és Mexikóban. Az angol és az észak-amerikai modellek értékesítésével megcsúsztak, az angol forgalmazás csak 92-ben indult be. Az észak-amerikai piacot pedig a Mexikóban gyártott autókkal akarták teríteni, de minőségellenőrzési problémákba ütköztek, ezért itt csak 93-tól árultak Golfokat. Ha a méreteit nézzük, akkor a közepes méretű kompakt autókéval egyezik meg, hosszúsága kicsit több mint 4 méter, szélessége pedig 1694 mm. Magassága nem éri el a 1,5 métert, de ez évjáratonként változhat, a korábbi modellek 1422, a későbbiek pedig 1428 mm magasak. A Volkswagen nagyon értett a marketinghez, szinte minden évben kihoztak egy olyan egyedi modellt, ami annak az évnek slágere volt. Ilyenek voltak a következők: Europe, Pink Floyd, Savoy, GTI Edition, New Orleans, Avenue, VR6 Edition, Movie, Rolling Stones, Bon Jovi, 20 éves a GTI Edition, Joker és Family. A 20 éves a GTI évfordulós modellből például csak 1000 darabot gyártottak, és annyi mindenen változtattak, hogy bele se kezdek. A GTI és VR6 Editionöknél kicsit másabb bodykitet kapott az autó, de a többinél apró módosításokon és egy matricán kívül semmi egyebet nem jelentett az egyedi kivitel. A 3-as Golf formaterve jelentősen eltér a 2-esétől, a karosszérián gömbölyítettek, a kerek fényszórókat pedig jégkrém formájára cserélték. Karakteres külsőt kapott, az emblémát akarva nem tudnánk összekeverni más márka modelljével. Nagyot léptek előre passzív biztonság, illetve felszereltségek tekintetében, viszont a tömegnek a kárára az autó súlya 100-200 kg-mal nőtt meg.
A Siemens-szel közösen készítettek elektromos Golfot is, amely megközelítőleg olyan 70-80 km-t tudott elmenni. Újdonságnak számított, hogy fel tudta használni a fékezési, illetve a gördülési energiát is, amely a ma kapható elektromos autók jellemző tulajdonsága. Ettől a modelltől kezdve nem találkozhatunk karburátoros motorokkal, mivel már elavultnak számítottak, illetve nem feleltek meg a kor környezetvédelmi követelményeinek. Az összes motort központi, illetve hengerenkénti befecskendezéssel látták el, valamint az összes benzinmotor katalizátort kapott, így tudták teljesíteni az Euro 2-es környezetvédelmi normákat. Futóművet tekintve a klasszikus receptet láthatjuk, elől egyszerű McPherson, hátul pedig torziós híd helyezkedik el csatolt lengőkarokkal. A típus 4 és 5 sebességes kéziváltóval volt kapható, de szerelték 4 sebességes automatával is. A GT-kben csak 5 sebességes kéziváltót találunk, amely azért az emberből jó érzéseket vált ki. Megjelenésekor a Golfokat alapból 7 féle motorral kérhettük, közülük 5 volt benzinmotor. Ott volt az 1.4-es és az 1.8-as, ott volt a 2 literes, 8 szelepes, 115 lóerős GTI motor, ami mellett most itt állok, illetve ott volt még a 6 hengeres 2.8-as is. Dízelek közül az 1.9-es TDI-t kérhettük szívó, illetve turbós kivitelben. Később jelent meg az 1.6-os benzinmotor, további 1.9-es TDI-k jelentek meg, illetve később megjelent egy 2000-es, 16 szelepes, 150 lóerős GTI motor is. Az alapgolfokat 4 féle felszereltségi szinttel kérhettük, ott volt a CL, a GL, a GT és a GT Special. A GT-knek saját GTI, a VR6-nak pedig saját VR6 felszereltség járt. A kor és kategória társakhoz viszonyítva az alapfelszereltség igen jónak mondható. Minden autóban találunk övmagasságállítást, szervizintervallumjelzőt, amely értesít minket a következő kötelező szerviz alkalmára, illetve a szervokormány is alapfelszereltség volt a 64 lóerő feletti autókban. De ha extrákról álmodozunk, akkor sem kell átmennünk a szomszédba, hiszen kérhettünk tempomatot, elektromosan állítható tükröket, illetve napfénytetőt is. Az ülések kicsit kemények, anyaguk szövet, de mindkét oldaltámasz passzentosan tart. Itt találjuk az elektromos tükröknek a gombjait, mellette van egy fényszóró kapcsoló, illetve egy tekerő, amivel a műszerfal háttérvilágítását tudjuk állítani. A kormány mögött van a Waze logó, és pluszpont, hogy mindkét napellenzőbe vannak tükrök. Középen találjuk a szellőzőket, a rádiót, a klímát, itt találunk egy apró-apró rekeszt, illetve mellette vannak a hátsó ablakemelők gombjai. A kesztyűtartó mérete nem túl nagy, de elégségesnek mondható. Most pedig nézzük meg a hátsó sort. Magam mögé beülve, van egy 5 centi lábterem, illetve fejtérbe egy fél arasznyi. És találunk még itt lent egy még kisebb apró tartót. Az autó 5 személyes, de igazából 4 személynek lett kitalálva. Az ajtón találunk 2 darab hangszorót, illetve egy vékony kis zsebecskét. Sajnos ez az autó sem sikerült tökéletesre, a hibái után kutatva olyan dolgokat találunk, mint például az ABS jeladó hiba, a tetőkárpit, amely könnyen meg tudja magát adni, illetve a ködlámpák könnyen kiszerelhetőek, talán túlságosan is. A csomagtartó mérete 330 liter, vagy 8000 golflabda is elfér benne. Alatta találunk egy pótkereket, de ha ledöntjük a hátsó üléssort, akkor akár 680 liter, avagy 16.800 golflabdát is belerakhatunk. Vásárlás előtt érdemes átnézni az olyan területeket, mint a csomagtérfedél, a hátsó sárvédők, a küszöbök, az első és a hátsó ajtók aljai, illetve az első sárvédők. Ezek azok a területek, amik hajlamosak korrodálni, de ezen egy majdnem 30 éves autó esetében meg sem kell lepődni.
1992-ben megkapta az Európai Évautója díjat, ami azért is érdekes, mert ez az első Volkswagen, amely megkapta ezt. Továbbá számos nagy magazin választotta az évautójának házon belül, mint például a What a Car, illetve a Wish nevű magazin 97-ben a legjobb családi autónak választotta. Köszönöm nektek, hogy megnéztétek ezt a videót, köszönöm a tulajnak, hogy kölcsönadta az autóját, illetve Bárkának az operatőri és vágói munkáért ott a kamera mögül. Találkozunk a következő videóban, sziasztok! Mit csinálsz, Marci? Volkswagen, das Auto. It was a pro. It was fast.